Kedves búcsúzó diáktársaink! Az utánatok következő évfolyam képviseletében Mariti Patrícia, 11. A-osztályos tanuló szeretne szólni hozzátok. Kedves ballagók! Pár hete kértek meg rá, hogy írjam meg a búcsúztatótokat, és bevallom, titkos vágyam teljesült ezzel. Én szerettelek volna benneteket ballagtatni. Ahogy megkaptam a feladatot, egyből az jutott eszembe, milyenek lehetetek, mikor ide jöttetek. Bár én csak egy évvel később ismertelek meg benneteket, most egy kis közös időutazásra invitálok mindenkit. Idézzétek fel, milyenek voltatok, még mielőtt ide jöttetek. Bizony, kis nyolcadikos óvodásoként körülbelül arra volt megmutatok, hogy ki vannak a legjobban. Arra az szorok, ki vannak a legjobban. Elhitettem, hogy húzzátok legyen, illetve világosságúzat. A helyen valami leszéket, erre egyszer bandos éket. Körül van szükség, ez a minden, ez a minden, ez az olvasat, nem is. Olyan lehet, hogy talán már itt már ilyen eljárat, eljárat, ünnepség. Sőt, számomra nem kell azok minden volt, amiatt a hívalgyik voltatok, amit megmondhatok. És ott sajnos nem vicceket kérdeztem. Ismét bizonyítanotok kell, hogy ti vagytok a legjobbak, a legrátermettebbek, és hogy belőletek lesz a legjobb jogász, orvos, közgazdász, informatikus, vagy éppen valami más. Maka paka, aka waka, mika maka moo. Maka paka, apa yaka, ika aka Hum dum, aga pang, ing ang Maka paka, aka waka, mika maka moo.